Üdv mindenkinek, itt vagyunk újra Laptiminggal, és az Alfa szerelmeseinek lesz majd nagyon érdekes adása. Egy olyan autóval, amit én nagyon várok, de nyilván mindig az a második, amit én nagyon várok. Egy GT-vel fogunk kezdeni, amiről annyit tudok, hogy egy nagyon jó autó volt akkor, amikor ez volt. Ez mondjuk már azért nem mai világ. A műsor támogatója a Hedo Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Meg tudom, hogy Csonka picinek volt ilyen, és nagyon sokáig árult azt. Egyszer volt olyan terv is még, hogy ilyen használt autós műsort indítunk arra, hogy majd mi eladjuk helyette az autóját, azt nem tudom, megvan-e még neki, de hogy azért ilyen autó sok embernek van, és hát tudjuk, hogy az Alfa tulajok azért nagyon szerelmesek az autójukba. Ez látszik ezen a kocsin is, ahogy kezelve van, ahogy kinéz, akár csak az ültetésére ránézek, vagy a felnére, vagy a kerekére, de János, mit kell pontosan tudni magáról a termékről? Hát ugye egy Alfa GT, ami hát azt gondolom az egyik ilyen legidőtállóbb formájú Alfa termék, mert mai napig szerintem marha jól néz ki. Persze aztán lett egy másik, ami rohadt jól néz ki. De ugye ebből volt nagyon sok tesztautó, és emlékszem ennek azt hiszem, ez a Q2, ugye ez hogy van benne torzán sper, ennek a sajtótájékoztatót, ha minden igaz, fenn volt a Mátrába, és ott voltam, és tök jókat autóztunk, tudod, ez a Parácsos fejlés környékek, vagy a tető. Úgyhogy a nagyon jó pofa autót csináltak belőle, ez az 1.9 JTD van benne, ez még a 150 lovas volt akkor, de mint kiderült, ez a motor optimalizálva lett, tehát most csak 160, tehát nem lett felhúzva, csak hogy optimalizálták, és ugye ebbe a kocsi még pluszba belekerült egy kicsi ültetés, illetve a nagyobb tárcsa van rajta, meg keményebb fékbetét, de minden másod gyakorlatilag széria benne, úgyhogy érdekes lesz, főleg úgy, hogy mivel van sper, ezért valószínűleg ki is lehet vele gyorsítani. Ugye első kerékhajtású a motorról még annyit, hogy én ugye ezt azért ismerem, mert ezzel a motorral versenyeztem. Hát igen, ez ugye annó Fiat csoport és GM termék. Igen, ezekből lopottuk ki a turbót, mert mindig szétugtam. Csabi, neked van-e valami emléked a GT-vel kapcsolatban? GT-vel sajnos nincsen, de nagyon tetszett mindig is, mert olyan gyönyörű a formavilág, és tényleg szerintem ez egy jó autó. Ugye az Alfákat régen is nagyon kedveltem, főleg még régen ugye volt az a 2000-es V6-os turbo, ami egy unikum volt, de hát azért erre is nagyon kíváncsi vagyok, hogy ezzel a dízellel, hogy mozog ez a szép formájú autó, úgyhogy, de személyesen még nagyon-nagyon régi Alfával van csak tapasztalatom, ilyenhez nincs. Játszátok le, aztán nézzük, mit tud a dízel. János? Mert először. Ha annyira szeretni kipróbálni. Melegítsd meg azért a kerekét mindenféleképpen. Jó. Igen, az a furcsa, hogy bár ez egy nagyon szép autó, de ide álltak egy mellé egy még szebbeltet. Igen. Néző kedvéért mondom, hogy P0 Nero van rajta, és nagyon-nagyon jó állapotú. Amihez szintén van kötődésünk. Igen. A Clio kupába mentél vele. Eleget. Ja, a Clio-ba ilyen volt, nem? Igen. Ebben az időszakban azért az automata váltó, amivel nekem gondolkoznom kell, ugye itt azért ez a Celespeed időszak, az nem volt egy erős választás, igen. Hogy egy 156 GTR-ért bármikor meg tudnék őrülni, de hát abból is Celespeedet venni. Magamhoz nyúlnék gyorsan. Hát igen, igazából automata váltóban lett szerintem nagyon nagy fejlődés mondjuk az utóbbi 15 évben. Hát főleg úgy, hogy nézd meg, itt nálunk bizonyosodik be, hogy a modern autóknál nem vagytok gyorsabbak, ezével parancsa, hagyni kell úgy, ahogy ők kitalálják. Meg eleve arra gyorsan vált már a sima automata, és nem kell dupla kuplungos legyen. Igen. Egész lendületesen történik a dolog, nem? Jól néz ki. Jó, bizony. Belenézek, hogy hány alfánk van. Na? Itt találtál? Hát azt találtam, hogy konkrétan nincsenek beírva az alfák a listába, mert mentünk vagy 8-szal, de csak 2-nek nem. Oh.
Hangja listán. Most már meg is halt. Na. Icipicit, mintha mozogna a hát. Igen. És szerintem nagyon jót tesz neki az ültetés. Első kör 53,405. Összidő 1 perc 39,803. Van kis fennakadása. Most Meg megoldottam. lett. Na, 53,405, ami egyébként hát nem rossz, de nem vagyok tőle elájulva. Ugye volt már egy jó pár alfánk, de azért inkább az 50 elejét tudják a jobb verziók belőle. Ez az 53, ez tudod, ez az az időszak, ahol pont az 53.4 az összes SUV időnk volt itt, ez a CX-ek, Kugák, minden egyéb. És ha csak belenézek mondjuk egy ilyen kupés karosszériás időbe, hát azért Ampera meg CRZ az, amik közel vannak hozzá, meg Alfa GTV 2 literrel, az 5 tizeddel lassabb, de hát ugye az egy régebbi formátum. nem, az első kör az nem volt túl acélos, abban biztos, hogy van még bőven, mert ott kétszer is elúszott, ahol nem számítottam rá a hátulja. Azt nézegettük egyébként, hogy mozog a hátulja. Igen, de nem mindig érdekes módon. Azt hittem már, hogy egész jól fog, de nem, és akkor ott hátul a kanyarban 2 helyen is elúszott, úgyhogy eléggé bele kellett korrigálni, akkor persze betorpant, meg a sikánvétel se sikerült túl ideálisan hasonló okok miatt, úgyhogy az első körben bőven volt, úgyhogy ebből az időből valószínűleg lehet azért erősen csipkedni. Nagyon élvezetesen vezethető kis autó, tök jó a váltó, hogy olyan jó magasan van, és nagyon könnyen kapcsolható, viszont cserébe használni is kell, mert ez a 2-3-as, tehát hogy a 2-es pont túl rövid, és így bele-bele forog, a 3-asba meg úgy pont nem kapja még el annyira a fonalat. Úgyhogy határeset, hogy melyiket lehet, hogyha egy fokkal pont jobb lesz már tapadás, akkor talán a 3-as, meg 2-esbe meg tényleg leforogja magát, úgyhogy, de élvezetre nagyon, nagyon kellemesen vezethető autó, és ránézésre egy nagyobbnak, nehezebbnek érzed, a vezethetősége az nagyon kis kellemes. János, nézzük meg, hogy tudsz-e valamit javítani a helyzeten. Egyébként említettük itt még ugye adáson kívül a Fiat Coupét is, az a GTV-vel van egy szinten, tehát az 53.9 mindkettő, ez meg ugye 53.4. Nem, hát azért ebből kellene egy kicsit még faragni, csak ugye kétszer úgy elúszott, hogy az sok idő volt. Igen. Rendesen utána kellett nyitni, Aha. csak ott picit bele torpant. Nagyon jó. Meg nagyon jól is mutat, nagyon szép. Ez is egy gyönyörű forma. Hát, Bertone megálmodta egyszer, ez sosem múlik. És tök jó ez az ültetőkit, ez olyan szempontból szimpatikus nekem, hogy nem lesz tőle szénkemény az autó. Tehát, meg nem ilyen Wörthersé-nek van leültetve. Nem, hanem kultúrált. Kultúráltan, igen. Igen, de hogy használható maradt tőle. Igen. Tehát, hogy persze laposabb, meg fordul, de nem esik ki a fogad. Igen. A tapadási szintje egyébként nem rossz, csak még a hátulja. Azt hittem, hogy Látom, sikerült hogy az első 3 kanyarban azért megmozdulgat a hátulja. Igen. Ami egyébként móka. Hát móka, csak nem segít az idő. Nem, az időn nem.
azt nézem, hogy szépen be lehet találgatni vele egyébként. Igen. Az elejét azt lehet oda tenni, ahova akarod. Igen, abszolút. Olyan lendületesen átjött a sikánon, Abszolút, azt néztem, abszolút. hogy... Nyilván nem hangos, mert hát csak dízel, de tehát, hogy azért arrébb megy. Rendesen nekem jobbnak tűnik a tempó, mint egy 53-as idő. Igen, nekem is. De szerintem ennél azért jobbanak is kell lenni, hogyha Hát meglátjuk. összeáll a tapadás. Vagy hát reméljük, hogy Időmérés első kör 53,004. Összidő 4 1 perc 39,280. Viszont két körön meg pár ezreddel kikapott. Tehát hogy Igen? annyival jobb, igen, mert 274 maradt, és ő 280-nal jött. aha, Tehát, hogy igazániból a második köröd az mondtam, erősebb hogy az volt. már jobb Igen. volt. Igen. Igen, az első körből viszont tudott faragni 4 tizedet. Ami egyébként azért sokat számít ám. Hát hogyne. Ami sokat számít, mert ugye 53-4-be voltunk. Igen. Itt 460. időként, és most 440. 20 helyet. Ez 20 helyet számít ez a 4 tized. Igen. És ugye, ha bemegyek megint a kupékba... Mondjuk egy tizedet még jobb lett volna csípni. Ha már olasz autókat nézzük, Ja. akkor a piros, a piros. A piros. 4 tizeddel tudtál javítani, tehát most 53.004, ami azt néztük, hogy a teljes listában 20 helyet számít ez a 4 tized. És igazándiból fölfejlődtünk ilyen E46 330 Ci, meg Rover 220 Turbo kupé mögé, ha már csak ilyen kupékról beszélgetünk. Na, jól nézett ki, ahogy mentél. Igen, a rajtnál kicsit recsentettem egyet a váltón, ugye a kettes nem vette be annyira szépen, és utána rájöttem, hogy pár kanyarig, ugye pont egy kettesbe így végig forog, csak ott elgyengült. Tehát, Igen, ott már nem tényleg ezt az, tudta, és erről akkor tudta inkább Csabi. raktam harmadik, vagy hát, hogy jobb, mert akkor nem is kapar annyira, mert már azt éreztem, hogy melegszik el az Aha. eleje. Tehát próbáltam inkább ilyen nagyobb lendülettel átengedni, de amit furcsa volt, hogy a Csabi mondta, és neki megcsúszott, nekem is ott hátul, nekem Az is első 3 kanyarban néztük, hogy rendesen dobáltad a és hátulját. nem tudom miért, ott valamiért egy pluszban még elment a hátulja, ugyanígy egy balosba. Ott én is vesztettem időt, tehát valószínűleg van ebben még bőven. De azt gondolom, hogy amúgy meg kurva jó kis autó volt. Tehát, hogy nagyon jó kezelhető, tök jó, hogy van benne a sper, egy picivel lehetne erősebb, meg ha szélesebb tartományban menne jól, az még jobb lenne, mert tényleg az, hogy harmadikban meg épp hogy elkapja egyszer csak. Igen. Tehát, hogy valahogy pont ez a kiosztás nem jó ide. A motor kicsit old school. Igen. Tehát, hogy kicsit alul sem megy, meg felül sem áll. Tehát, hogy nagyon szűk az, ahol jól megy. De ettől függetlenül tök jó minden. Emlékszel, régen a 120D versenyautónk volt, igen, hogy ez volt egy 1500-as motortartomány, ott ment se alatta, se fölötte, semmi. Kész. Tehát, de nagyon drasztikusan. Igen. Ott És nagyon ott kellett tartani. muszáj volt, különben teljesen esélytelen. Ami még érdekes volt az időben, hogy néztük, hogy két körön, meg már a Csabi a jobb, de csak 6-7 ezreddel. Tehát azt a 4 tizedet visszaadta a második körön, mert ugye azt mondta, hogy addigra neki meg már összeállt, úgyhogy látszik. Hát én mondom, az elejével azt éreztem, hogy birkózni fogok, ahogy melegedni kell. De ettől függetlenül szerintem a végén is még nagyon jól lehetett vele kanyarogni. Volt egy gyönyörű szép alfánk, egy picike szünet, és jön egy még gyönyörű szebb alfánk. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. És újra Csabihoz fordulok, hiszen itt van velünk egy olyan autó, aminek... Itt van velünk Csabi. Itt van velünk Én Csabi. is itt vagyok. És egy olyan autó, aminek formavilágát már kétszer láthattuk itt, csak ez a harmadik motorváltozat, és azt mondják, vagy legalábbis én nehogy olvastam, meg a tulajok elmondása alapján, pont ez a köztes talán a legjobb lehetőség, talán a legjobb választás.
Igen, formavilág, stb. Továbbra is egy gyönyörű autó. Nekem személyesen ebbe a színbe tetszik a legjobban. Szerintem ez egy nagyon eltalált kék marha jól néz ki, meg ezzel a belsővel nagyon szépen harmonizál is, és nem csoda, hogy mindenki, aki egy kicsit is ilyen alfa párti, az szerintem azt mondja, hogy na egy ilyet még neki muszáj beszerezni, mert ugye köztudott, hogy sajnos ez is egy olyan autó, ami meg fog szűnni. És az emisszió és az elektromos autózás áldozatává válik sajnos. Kár lesz érte, az biztos. Ugye itt a 3-as BMW-nek akartak ezzel a modellel egy méltó konkurenciát állítani, az Alfa Romeo, és azért sikerült is. Tehát eddig, amikkel mentünk, azok is ezt alátámasztották, hogy jó autók. Ez a kivitel, meg igen, én is csupa jót hallottam róla, hogy azért ez a 280 lóerővel, ez pont nem túl erős, de azért kellően erős, gyönyörű kis kiegészítők vannak rajta, jó mozog, jó viselkedik, hát meglátjuk. A tulajtól ugye azt is megtudtuk, hogy ennek igen sok része a futóműben a nagyobb testvértől származik, ugye az 510 lovas verzióból. János, te mentél ilyennel utcán, és milyen emlékeid vannak? Nem, érdekes módon sokáig udvaroltam, hogy volt Veloce tesztautó, és megkapjam, és valahogy mindig kiesett, hogy pont nem kaphattam meg, hogy így főleg örülök, hogy mehetünk vele. Igen, az egyik furcsaság, amit a tulajtól megtudtunk, hogy az 2 centivel magasabban van, mint a sima szuper. Látszik is egyébként. Amikor először beálltak, akkor is néztem, miért ilyen magas ez az autó. Tök furcsa, és általában ezt csak Európára adják így. Úgyhogy érdekes, meg ugye ilyen performance csomagos, tehát hogy fék is van rajta, még szuperspint kipufogó van rajta, hogy még szebb legyen a hangja, szóval ez még így exkluzívabb lesz ez a modell. Meg ugye azt még nem mondtuk, hogy összkerekes, tehát hogy az is jó fog itt jönni. Úgyhogy én remélem, hogy jó időt fog menni, mert amúgy marha jó vezetni. Azért ilyen erős utcai szedánból sok volt már nálunk, hogy lesz mihez hasonlítani, játszátok le, melegítsétek meg. És a nézőknek elmondom, hogy ezen is nagyon jó minőségű P0 van, úgyhogy Pirelli kinyert, bocsánat. Ő nyert. Ő nyert. Ki megy? Menjen Jani. Menjen Jani. És akkor én meg keresek időeredményeket. Keressé alfákat. Keresek főnök alfákat. Annyi, hogyha nagyon tetszik a végén, vissza se állok vele, jó? Én is ráalkudnék. Két autóval jött a Tula is, hogy nem gond szerintem. Haza tud menni a dízellel. Elsőként a izenek. Azért a kipufogónak van egy hangja, kellemes igen. Kis hangja, már így beindításnál hallatszik, hogy... Valahol meg kellett volna lennie ennek. De emlékszem, hogy a Porsche-ddal volt egy szinten a QV. De ja, a QV. A QV. És azt kell megkeresnem meg a 2 literest. A 2 literes az 50 egész valamennyi. De nem tudom, hogy hol van a QV. Az itt. Jobbat ment volna a Stelvio. A Porsche az 666. Ott van, igen. 40. Ez meg 656. 46,656. Az igen. És azt hiszem 50 egész valamennyi, ezt meg a listába találtam meg a telefonon. Itt egy Alfa. Igen, 52,20. Tehát 46,6 és 50,220. Azaz azt jelenti, hogy 48. 48. Igen. Egy gyors felszámolással 48-at kell tudnia. Ha annál jobbat tud, akkor amire számítunk, akkor az csecse? Meglátjuk. Ugye az összkerék egy picit súlyba plusz. Az a 2000-es turbo, az hátsó kerekes volt, igen, így rémlik. Igen. És itt vannak majd a szedánok, hogy tudjuk mihez hasonlítani. 280 lóerő, az pont olyan határ szerintem, amit még azért hátsó keréken is át lehet vinni. De a rajtban meg nagyon sokat fog számítani, hogy összkerekes. Igen, ez igaz. Tehát nem forog el. Ott egy olyan nyerés van benne, ami azért nálunk sokat számít. Rohadt jól néz ki. Nagyon szép. Tényleg magas, de érdekes. Tényleg magas, igen. Lehet, hogy azzal meg ugye azért veszteni fog picit. Igen, az nem segít általában. Jó a váltási idő, nagyon. Meg van hangja. Hát meg van hangja, jó, hát ez... Oké, persze tuning kipufogó, igen. De csak a hátulja, tehát nem az egész rendszer, a hátsó. A szériának sincs rossz hangja egyébként. Igen. De nyilván így azért a QV-hez közelebb van stílusban. Igen, meg van rajta egy ilyen extra kis karbon légterelő hátul. Az is úgy vagányosítja. Elindul. Nagyon szépen jön az egyenesbe, igen.
kell a kigyorsítással nagyon sokat. De komolyan néz ki. Igen, nagyon szép. Nem tűnik lassúnak. Nem. Én már nem merek tippelni, de nem tűnik lassúnak. Igen, tehát kijáraton rálép a gázra, akkor azért és az egyenesbe arrébb megy nagyon szépen. Jó. Na halljuk. Jónak érződik. Időmérés első kör 48,928. Összidő 1 perc 32,990. 48,928, tehát az alapvetően legalább a 48-ban az benne van. Igen. Az Insignia GSI-vel van fél tized hátrányban, ugye az 260 lovas. Igen. Gyakorlatilag tudásban ugyanez. Kb. Hasonló. Összkerékhajtás 260 ló. Igen, az pont odaugrott. És egyébként meg 3 tizeddel jobb nála a 440i X-Drive Grand Coupé. Szintén összkerékkel. Hát igen, csak az teljesítményben csak az teljesítményben azért az erősebb. Igen, 370 lóerő igen. fölött van. Azért mondom, hogy akkor ez egyáltalán nem rossz. Ez teljesen hibátlan. És méretben ugye az is egy kis autó, tehát hogy... Igen. Nem, ez szerintem kb. Stimmel. Stimmol. Körülbelül odaérkezett, ahova szántuk, mert ugye 50,220 van a 2 literes turbóval, és 46,656 van a QV-val, ezért mondtuk Csabival, hogy 48. Na jött egy 48,928-at, ami egyébként 7 századra van az Insignia GSI-től, ami 260 lóerő összkerék, de még az M440i X-Drive Grand Coupé is csak 3 tizeddel van előtte, holott ugye az elmondta Csabi jóval erősebb. Milyen az élmény? Tök jó, és egyébként ugye behúzott Dynamicba, annyi, hogyha felkapcsolja, ugye beállítható a futómű keménység, és felkapcsolja a keményebbre, és az nem vagyok biztos benne, hogy jó, ilyen nagyon daramos lett az egész, meg igazából a második kör tájékán, amikor azt éreztem, hogy kicsit ortolós, akkor tudtam néha elúsztatni a fenekét. Azt néztük, hogy pont a célbefutásnál. Tehát, hogy valahogy nem éreztem rá az egyensúlyára, de amúgy marha jó kocsi, tehát igazából nagyon jól harap, pont jól gyorsul, nagyon gyorsan vált, tehát hogy minden tetszik benne, igazából marha jó vezetni, csak tényleg furcsa volt, hogy pont a végére éreztem rá, amikor már kezdtem elmelegíteni az első gumit. Csabi, ezekkel az infókkal utadra engedünk. Egyébként, ha így visszaemlékszel, mondjuk a QV-hez képest, milyen az élmény? Mert azért az egy nagyon vad sportautó. Igen, az nem összkerekes, tehát hogy az hátul hajt 510 ló, az egy ilyen vadállat, amit valahogy meg kell ülni, ezzel nagyon kényelmesen mész gyorsan, nem annyira izgalmas. Tényleg az volt a furcsa, hogy viszont az a keménység, ez lehet, hogy nem idevaló, vagy nem tudom, tehát hogy én azt éreztem, hogy kicsit túlságosan pattogós az érzet, de ettől függetlenül meg marha jó, meg hogy könnyen irányítható. Egy picit túl könnyű a kormánya nekem, de ettől függetlenül ugyanolyan pontosan lehet velem, csak túl sok a rásegítés. Aha. Főleg, ha megnézel egy régebbi Alfát, amiben meg úgy férfiasan kellett kormányozni, igen. Ebben egy kicsit olyan puhi. Cserébe olyan gyönyörű ez a kocsi, és annyira jól mutat a pályán. És nekem nagyon nagy hiányérzetem van, hogy ebből nincs kombi. Igen. Mert hogy a régi Alfa kombik azok... Szenvedtünk hátrányt, mert ahogy kiálltál vele, láttuk a magasságot tényleg, hogy szenvedtél azzal a hátrányt, hogy magasabban van, szerinted, vagy nem annyira? Szerintem lehetne jóval alacsonyabban, és akkor talán még stabilabb lenne, de így is jó, tehát hogy igazából kár abba. Én azt érzem, hogy például egy jobb gumit is elviselne, főleg most, hogy ennyire meleg van, és nagyon meleg az aszfalt. Tehát, hogy a második köröm szinte már arra ment rá, hogy már az elkezdő. És ráadásul, mivel tudom, hogy Csabi jön mögöttem, nem erőltetett szét, mert hogy inkább még neki is maradjon valami az élményből. De a rajtból is tök jól elmegy. Nagyon. És ugyanazt, amire utaltál én is a rajtodnál, azt néztem meg Csabinál is, hogy nagyon jók a váltási idők tényleg. Pont amit beszélgettünk, hogy igen, váltóba fejlődött a világ nagyon sokat. Egyenesbe is marha gyorsan jön.
és ott is, hogy valahol ott belehúzol egyet, és akkor csak így rárúg, és már fejváltott. Tehát inkább még beletol kb. És rohadt szexi ez a szín. Igen. Én alapvetően szeretem ezt a fajta kékeket, most igen. Ehhez hasonló árnyalatokat. Ott kellett nekem is beleépíteni, mert egy kicsit ortalósok. Jó, ilyen csendben nézzük. Mert kurva jó. Igen, mert néma áhított percei vannak, mert menő. Most meg is hallgatjuk, hogy mi történt. És az első olyan túlin kipufogó dob, amikor azt érzed, hogy nem sok. Igen, hanem olyan pont jó. Pont olyan kellemes hangzásra. 49,135. Akkor 2/10 kapott. 2,860. Szerintem az viszont a két körön meg már ő a jobb. Akkor valószínűleg ő nem melegítette el annyira a második körét. Igen. És akkor a második körön annyit tudott hozni, hogy túlhozta magát a 2/10. Én itt nagyot beleöblítettem, hogy átférjek. Te meg is baloztad? Igen. Mert felvillant a féklámpa, ő szerintem csak liffentett. 2/10 kaptál az első körön, viszont a másodikon annyira visszahoztad, hogy 2 kör már a tied. Ugye Jani panaszkodott is rá, hogy szerintem a második körben elmelegítettem már a gumikat, te pedig ugyanolyan szépen mentél a második körön is. Plusz ő szerintem a gyors részen picit megvillantotta a féket, te meg csak liffentettél. Milyen volt az élmény úgy Suzanne-ben? Nagyon kellemes, tehát amilyen szép az autó, olyan jó is vezetni, olyan nagyon harmonikusan megy az egész. Én próbáltam a lágyabb futóműbeállítást, szerintem én az első kanyarokat óvatoskodtam picit túlzottan el. Kormányt éreztem egy nüanszot könnyűnek, de utána már megvan, hogy kb. Hogy csak az első kanyarban nehéz betalálni, úgyhogy nem mentünk semmennyit vele, vagy nem gurultam. Nagyon harmonikusan ment. Én ugye nem erőltettem annyira az elejét, de arra azt észrevettem én is, és ezt a második körre próbáltam jobban odafigyelni rá, hogy kanyarokba való fékezésnél nagyon könnyen megtolja az orrát, tehát nagyon könnyen alulkormányzott lesz, nyilván akkor még jobban melegíti az elejét, úgyhogy próbáltam inkább azt elkerülni, és csak simán begurulni a kanyarba, akkor sokkal szebben fordul. Egyébként tényleg nagyon harmonikusan mozog, úgyhogy nekem legalább olyan jó az összbenyomás a vezetést illetően is, mint a megjelenést illetően. Akkor ez egy nagyon pozitív kicsengés volt, köszönjük, hogy itt voltatok velünk ezen a héten, de tartsatok meg velünk jövő héten, és addig tudjátok, Facebook, YouTube, Insta, mindenhol ott vagyunk, jövő héten találkozunk, sziasztok! Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Professzionális küzdősport és fitness felszerelések a BP Fight-tól. Sütőipari gépek forgalmazása és szervizelése a ProGape Goldex Kft-től. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.